Üdvözlöm, Ádám Ferenc vagyok, a 12. kerületi Kis János Altábornagy utcai Avatar ingatlan iroda tulajdonos irodavezetője. Irodánk az egyik legsikeresebben működő iroda az Avatar ingatlan közvetítői hálózaton belül. Sikerességünket köszönhetjük a több éves ingatlan közvetítői szakmai múltnak, az eladássegítő célirányos marketingnek, a kollégák folyamatos képzésének, a kiváló infrastruktúrális háttérnek és a családias, egymást segítő csapatmunkának. Segítségünkkel kedvező áron tudja értékesíteni ingatlanját, és piaci áron hozzájuthat elképzeléseinek legmegfelelőbb ingatlanjához. Hitvallásunk, a szerencse a jó stratégia következménye. Címünk 12. kerület Kis János Altábornagy utca 30/B. Várjuk kedves ügyfeleink megkeresését.